Where the scientists would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, Rapture can become your city as well. Na, szevasztok, üdvözlök mindenki, srácok! Folytatódik a Bioshock beli kaland, és mint látjátok, fejlődött a technológia. Pedig vettem már vagy 5 évvel ezelőtt egy zöld nagy vásznat hátam mögé, de már nem kell, mert az Nvidia Broadcast-tal meg lehetett oldani, hogy ne. Szóval, itt a játék, megvan a játék, jó van? Oké, tehát folytatjuk, illetőleg nekem még ide vissza kell raknom egy kontrollablakot, hogy lássam is a játékot. Ahhoz el is kéne ennek indulnia, jó, oké. Ezt lezárjuk. Így jó. Oké, folytatjuk. Szóval ott tartunk, hogy ugye kiderült, hogy Atlas nem Atlas, hanem Fontaine, és magának akarja ugye egész Rapture-t, és sikerült megöletnie velünk, mint a bábjával, ugye Andrew Ryan-t, úgyhogy most azt a feladatot kaptuk, ugye a Tannenbaum az megmentett minket. Anyám, csoda hangzavar van itt. Jézusom. Úgy rendesen van hangzavar. Ó, anyám. De ez legalább még megvan. Ezt nem lehet kinyitni? Ezt nem lehet. Innen jöttünk, nem? Vagy nem innen jöttünk? A lényeg a... Oké, igen, csak hevesen el volt minden. Van itt egy kamera valahol. Hallom, hogy itt van. Nem, téged nem fogunk beadni. Ó, hogy a jó... Hol van? Ez az? Nem ez az? Nem ez az? Nem ez? Jöjj! Ó, és még ez is! Hát ez nagyon hiányzott. Jelölt beavatás. Ó,
Áramlátottad. Basszus. De úgy rendesen basszus. Oké. Na, most sikerült. Wow! Hol vagy? Gyere csak! Gyere, gyere! Hát, ez nem nagyon értem meg. Jó, szóval valamit keresgélnünk kell. Aha. The boots, I was sure the boots would be here. Oh, shit. Hát csizma kell. Damn it. The big daddy boots need to be shipped here, not the damn it library. What kind of idiot is just Ryan hiring nowadays? This kind of bullshit never happened on the Fontaine. Ó, hogy a franc! Basszus! Jézusom! Ez kesztyű. Ez nem csizma, ez kesztyű. Csak nem jártam, hogy ilyen autófeltől. Ső. Ó, ezek szerint... Jó, oké, akkor ezt fogjuk használni. Dehogy nem. Nehogy nem. No, no, no! Hát tényleg, mint a nő, tudjátok? Nem, nem, nem. Tele vagyunk Ádámmal bőven. Thank you. Ó, itt maradt ez is. Oh, I'm ready for dream time, Mr. Bubbles. Mi van? Szóval itt a kesztyű van, nem a...
Itt a kesztyű van. És azt mondja, hogy csizmát kéne találnunk itt. Ha. It's disgusting. Look around you. Branches, a mausoleum, a goddamn cemetery funhouse. And you and the crowd is just ghosts. Just a matter of time till you realize it. Oh, basz! Azt nem vettem észre. Aha! This is where you find bodysuit. You're playing a bad hand, kid. You're just too spliced to smell it. Roll on back to Mother Goose now, or everything's gonna go busto. Das ist gut. We will make disgusting Frankenstein out of you yet. There is helmet and pair of boots, and we will be, how you say, in business. Akkor menjünk vissza oda, ahol voltunk, mert ott voltunk. Csak is csizma. De nem, itt csak kesztyűk vannak. Itt nincs csizma. Akkor azt mondta, hogy már azt hitte, hogy itt a csizmán találjuk. Hát nem. Main hall. Oké, nézzünk tovább. Ó, baszki, megittuk. Azt hittem, hogy begyűjtjük. Már... Aj, a fenelje meg. Hülye piás. Beregnek a... Na jó, nézgessél még. Oké. Vajon hol lehetnek a dolgok? Game Bank, egyelőre jó nekem az így, ami van. Na jó. Aha. Japanese kill every man in my city, except for Suchong. Suchong have opium. Very good opium. This war, terrible thing too, but not for Suchong. Everyone's scared now. Everyone need Adam. More than little sisters can make. Good news is war makes lots of corpses. Suchong knows a way to recycle Adam from corpses. Can't send a little sister out to street unprotected. Surgeon must think on this. But in the end, our choices make us. Aha.
Jó, menjünk vissza a mély holba. Valami van még itt. Oh, gyerekek, a Unleash insects against groups of enemies. Attack lots of enemies at the same time. Fejlődjön még ma. Ezt majd kipróbáljuk. De valahol itt van ez a kamera, megint nem látom, hogy hol, az a baj. Valahol van egy kamera. És hol? Hol van az a kurva kamera? We bred little ones to increase the certain smell, the pheromones. But this is not like putting on aftershave. You will need 3 industrial applications of this stuff, and then the little ones will be bound to you like a bee to honey. Olyan büdös legyen, mint a bácsi. So that you smell disgusting, just like a big daddy. Köszönöm, de rendes. So stuck up. But I said it about every day. She always said you call that gratitude? In the window. Stay up. Take it apart, piece by piece, and brat by brat. Consider it your legacy. I can only be glad I am nowhere near you and that awful stink.
Why the little ones are drawn to the smell of those pheromones is beyond anything I can understand. I know why it has to be children, but why just girls? This I cannot determine why, but I know it is so. Hát, ez nagyon jó. Bűz lesz, mint a pöcegödör. It is amazing to watch the effect of Atom on their small bodies. Their own cells replaced by the new stems the instant they are damaged. These children are practically invulnerable. It is a shame you could not do the same thing to an adult. There would be quite a market for a man you could not kill. So stuck up. Dreamtime, Mr. B. Welcome to the Circus of Mountain. Most halunk meg, mert megmentjük a gyereket. Az szép is lesz. Na jó van. Pardon? Thank you, mister. Bakker. Itt a biztonsági vészkapcsoló. Simon will fix me. Everything will work out. Just you wait. Gyerekszobák. Na, itt van a... Hogy hívják? Még a... videói komment, a rendezői komment. Ezen gyakorolhattak. Úgy látszik. Ez nem nyílik ki, akkor se érdekes. Ez nagyon rossz zene.
passzív képesség. Ez jó, jó, azt mondja. Marad így. Ó, megvan a büdösség. It's good start. Now you need only to find the bodysuit and the voice box from the other labs, and you will be a proper brute. Get moving. You know, you should be thanking me. I brought you here. I showed you who you are. Nobody never told you nothing but lies till I come along. Hű, de nagy ember. Please, Papa Suchok. I don't want to go on the table. Jézusom, kísértetek mindenütt. Most elrohantak, Frankon? Tényleg elmentek. Murgonya chips. Aha. Ja, feltételes reflex, jó. Pozitív-negatív megerősítés. Tehát ez a kaja, ez a megráz. Egyértelmű. Tehát Big Daddy a jó, anyuszi a rossz. Azt hittem, hogy töltényhüvelyek hevernek itt a földön. Itt voltunk, ez ugyanaz. Itt is voltunk. Hová kéne még mennünk? Ugye sisak kéne. Itt voltunk. Nem. Gyere, gyere utánam, gyere! Négy darab töltényt sikerült tőle beszedni. Behalok, komolyan. Na várjuk. Nézzük már meg, hol vagyok. Üzembiztos páncélos kísérők. Ruha összeállító emelet. Az, akkor át kell mennünk erre végig, aztán balra. Jó. Ne köhögj! Andrew Ryan asks you a simple question. Are you a man or a slave? Aha. Ez a ruha összeállító. Aha. Vagy egyen lejjebb kéne mennem. Szerintem. Oké. Következő ajtó. Nem, ez marad egyelőre. Oké.
Could I have made Követtem el mistakes? hibákat? One does not build cities if one is guided by doubt. But can one govern in absolute certainty? I know that my beliefs have elevated me just as I know that the things I have rejected would have destroyed me. But the city, collapsing before my... Have I become so convinced by my own beliefs that I have stopped seeing the truth? But Atlas is out there, and he aims to destroy me and to destroy my city. To question is to surrender. I will not question. Hát akkor ne tegyél föl kérdéseket. Nem tudunk leugrani? Nem. Érdekes lett volna. Na szóval még a sisak meg csizma. Előbb-utóbb megtalálom. Szerintem... Ó, nem, Pia nem. Nem, vissza. Balra. Na ez az. Én szerintem itt le kéne mennem. Ó, nem, most nem akarok veled harcolni. Here is where you'll be finding the voice box to have sounds like one of those big daddies. Repulsive creatures. Széttört? Hova ment? Ja, itt van. Itt lesz a hangtorzító. Come on! I said Tényleg mindenit. Hello! Nincs nálad semmi. Valami, ez az. Jól láttam én, hogy valami csillog. I'll admit Fontaine showed some foresight when he built up the plasmid business, but the man really never understood sales. Hiding those little girls beneath a bushel. I've just seen the preliminary design work on the new plasmid machines, and they're exactly what I wanted. Mark my words, presented properly, those little systems are marketing gold. Nagyon jó. Can't somebody clean this place up? Scrub it down. You keep that. Not now. Look around you, kid. You think 2-bit heroics count for a fig in this pit? You're staring down the puke stain of Ryan's busted dream. You think it's something worth saving down here?
Isten szindrómája van a csávónak. Elég erősen. And set the code to 1921. I don't expect we'll ever be needing them though. Once Big Daddy is ready, nobody cross the Big Daddy. I'm just warming up, that's all you got? Okay. You'll have to fight me, Ezek a hangok basszus teljesen elmegyek rossz irányba. Na nézzük, ez lesz az Plasmid Prototyping, aztán Backup Generator. Wow! Test Subject Storage. Oh. Ezt hogy tudnánk visszakapcsolni? Komolyan ezek a hangok, valami őrület. Hol? Aha. Itt voltam már pedig. Igen. Oké, akkor nézzük a Plasmid prototype-okat. Itt is voltunk. Igen, itt is voltunk. Plasmid prototype. Erre. Main hall. Szegény gyermek. Szia Attila, örülök, hogy itt vagy. Kapta halt. Így van. Na, What can I really do for these little ones? I am tainted by sin. But you, perhaps you unlock a future for them that I cannot even. Legyek óvatos meg! Közeletik ajándékkal, legyünk óvatosak. Ki tudja, mit kapunk a pofánkba. Oké. Nem sok töltény van itt. Szegény Mr. B. Ezek a hangok bajra vágják az embert elég rendesen. Óha, mi kell nekünk. Holding auditions for the Frankenstein parade, and you're first in line. Oké, nézzük.
make Big Daddy out of you yet, I think. But there's only one piece missing. The bodysuit. Go to fail-safe armored escorts. Üzembiztos, itt nem voltam még bent ebben a helységben. Jó. De csak egy, összvisz csak egy. Ja, nekem lett ilyen hülye hangom. Beszarás. Hogy van? Jó, arra megyünk. Atlas is a friend of the parasite. Don't be a Nem, friend marad of el. Atlas. Always slows things down. Nincs a hangok, gyerekek, komolyan. Bombák. Várjunk, hova is kell mennem? Tesztpálya, itt nem voltam még. Akkor mögöttem. Keresd meg a nagybácsi öltözőben. Nem ide akarok menni. Hanem... Jó, oké. Erre még nem mentem be. Oh! Boss! Semmi nincs benne. Mögöttem buli van. Hol vagy? Pisztolytöltény a polcon.
meg ilyenekkel. Sebzés kutató. Ott a csizma. Ott a csizma. Boots and bodysuit. You must go back to fail-safe armored escort and find help. Na jó, kezdünk Big Daddy-sedni. No time to waste. Na, schnell! Schnell, schnell! Tehát amikor hírlelem magam, akkor még kapok egy kis évát is, nagyon jó. Hova kell menni? Ó, de jó. Where do you think you're going? You need to become a big daddy before you are able to draw out the little ones. Igen, mi kell még? Hú, na nézzük, azt mondja, hogy keresd a nagybácsi sisakot. Tehát kell még egy sityak. Hol nem voltam még, vagy nem mutatta. Opti tesztpálya. Azt mondja, átrium, üzembiztos páncélos kísérők, ruhaösszeállító emelet. Ki tudja, hol nem volt, végignézzünk mindenhol. Kis csodák. Wow! Akkor az emeleten kéne menni. Hol is mentünk föl? Itt lemegyünk. Ahogy így megyünk, gyerekeket, az őrülök. Kis csodák. Az a baj, rettenet fogyám a lőszer. Itt találtam a... Itt más találtunk. Irány vissza. Ugye megy a keresgélés. Export. Nézzük. Biztonsági szoba. Oké. Jelölt beavatás. Ruhaösszeállítás. A ruhát azt már itt találtam. Jelölt beavatás. A ruha ugye az már meglett, már csak a sisak kéne. Na, emlékeznék én rá, hogy hol volt, de jó lenne. Na, előbb-utóbb meg lesz. Valahol csak megtalálom.
pisztolytöltény. Na, ez is valami. Jelölt átalakítás. És sisak nem volt, itt kesztyű volt. Ez a baj, itt csak kesztyű volt. Feltaláló, személy jelenti töltény. Vajon hol lehet a Mendel családi könyvtár? Batisféra állomás, kis csodák. Hol a jó francban lehet ez, gyerekek? Közben itt a széken meguntam magát. És akkor simán lesüllyedt. Tehát most itt vagyok. Szépen át. Ó, jaj, tényleg a pisztoly is megvan már durvásítva. De itt vannak ruhák, meg egyebek. Onnan jöttem. Mi csak vajon? Hát ja. Ez elég röpke életű volt. Az a baj, hogy volt nála egy fegyver, ami most már víz alatt van. Is voltam már benne. Ez mire jó? Na várjunk. Valami némlik nekem, de már nem egészen úgy. Na várjunk csak. Bizony. Oda kéne átmenni. Mire megtalálom itt a 6-os billentyűt. Hát ez jó volt.
Közben itt volt az első segélycsomag. Most már meg lehetne. Erre most C. Egyszer A, egyszer C. Valahogy már le van fotózva. Hoppszel. Nem. Ó, még ilyet. Fontaine's scary son of a bitch, but Ryan cheap son of a bitch. You can no reuse protector suit. Take a man and grab the skin and csinált azért túl drága. otherwise just suit another work. Érdekes, gyerekek, alakul ez. Ryan can go suck an egg. Na viszont nem tudom, hogy hol találjam a sisakot, úgyhogy gondolkodom. Várjunk át. Oké, keresd nagybácsi sisakot, keresd a üzembiztos Na, hogy miért nem néztem meg korábban? Üzembiztos páncélozott kísérő. Az itt van. De tulajdonképpen itt vagyok. Itt jobbra van egy lépcső, arra. De össze-vissza megyek. Ez a... van egy... Ez lenne, ez a helység az üzembiztos páncélozott kísérők? Oda át a túloldalra. Jaja. Nem emlékszem, hogy itt lett volna bárhol is sisak. I'm gonna show you what it's like to look different. I didn't mean to hurt anyone. Ezek hol vannak? I was just getting warm. Tulajdonképpen itt vagyunk ebben a helyiségben.
olyan emlékszem, hogy hol volt ez a sisak dolog. Ezek rendesen spanolnak befelé. Hát valahol itt kéne lennie. Most jöjjünk rá, hogy gondolták ők ezek. Az üzembiztos, ez itt csak egy... Hú, azt a mocskos mindeni gyerekek. Találjuk meg a sisakot. Keresd a üzembiztos oké. Na most ez melyik akkor az a részleg? Ez lenne az. Lehet, nézzük meg. Tehát itt kéne bemennünk. Azt mondta, hogy lehet, hogy itt találunk egy sisakot. Na, lehet, hogy előkerült a sisak. Reméltem, hogy itt találunk egy sisakot, de így csak kesztyűket találtunk. És ez eléggé szomorú, hogy csak kesztyűket találtunk. De már! Hát. De vaj, hol lehet? Ez jó. Érdekes, hogy csak egy és be is ragad utána alul. Szóval ez most egy jó fejtörés lesz, hogy ide merre tovább. És most tartunk egy 5 percünk, úgy, hogy szoktam.
Jó van gyerekek, folytatom. Egy pillanat vissza is kell varázsolnom itt még egy pár dolgot. Mondtam, nem valami stream barát éppen a játék. Hol van a... Az jöhet. 4 darab töltény. Basszus. Nagybácsi sisak. Yes. Now this is a big daddy. Are you ready? Na végre, hogy segít a játék egy kicsit. De jó, durva hangunk lett. Ó, ajándék. 200. Termékeny feltaláló. Ez egyelőre kínálom már. Érdekesek, kezünkön nincs kesztyű. You need to bring them out of hiding and then they'll let you in the door. Go on, hit the vent with your wrench. Hol is van egy ilyen? Jó, oké, megvan. És akkor el nem veri ki. It would mean very much to me if you will be gentle with the girl. Mein kleines Mädchen. Megyünk a tesztpályára. Na. Tesztpálya. Lesz itt hadd. Bőven, gyerekek. Na és Attila, hogy tetszik, hogy most már nincs mögöttem háttér? Most már nem kell zöld vászon se. Eljutottunk odáig. 5 éve vettem egyet, aztán végül is sosem lett használva. Őt kell kísérnünk. Szegénykét. Jó, ne rohanj már ennyire, kicsi, állj már meg. Hé, kicsi, hova rohansz? Keresel Angelt? Jó van, mindjárt találsz. Time to go, Mr. B. Oh. Time to go, Mr. B. Hurry, Mr. B. Angels are here. Kerestük a van.
De megvan már. Valahol... Ó, anyám, buli van alattunk. Nagy buli van alattunk. Up, up. I really wound you up with that wife and child bit. Oh, me poor Moira. Me wee baby Patrick. Maybe one day I'll get me a real family. They play well. Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait for slowpokes. Hurry! Hurry, Mr. Bubbles! Kamera minket nem közélget, ugye? Minket már nem, jó van. Hurry, Mr. B! I can see the angel dancing in the sky. Gyere, itt van, kezd el szurkálgatni. This one's right, Mr. B. Even though they are physically free as they move together, Suchong's mental conditioning still holds them to their terrible past. For sins such as this, you can never atone. Tényleg szegény gyerekek, tehát... Abszolút. Jó, menjünk. Kicsit elég gyenguska a szókészlete, de... GF13 azt mondja, hogy... Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait for slowpokes. Ó, hogy már, na! Gyerünk, kislány! Time to go, Mr. B. Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait for slowpokes. Ó, itt van a test subject. Következő. Watch out! Success in their harvesting will draw the attention of the striker. Hurry, Mr. B. Dancing in the sky. This angel looks like it's dancing. Please for me! Hurry, Mr. B. I see Adam, Mr. B. Hurry, hurry, Mr. Bubbles. Ennél fegyver volt pedig. Hol vagy?
Nem már, akadjak be! Hol vagy? Ó, hogy ma nem szalad a kislány. Nincs idő rá, jó van. Értem, én nem vagyok hülye. Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait for slowpokes. Kipróbáljuk a darazakat. Baszki! Ez honnan jött? Kényszeres töltésben szenvedek. A baj, hogy a... Kislány! Nem mondod. Jó van, na. Nézd már, hogy sürget. Aki hogy rohan? Hát behalok. Nem mondod! Ez jó volt. Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait. Angel looks like dancing. Nem mondod, táncolni fog. Hurry, Mr. B. I'm a good girl, Mr. B. Na, összeszurkáltad rendesen? Jó van. Hurry, Mr. B. I can see the angel Jó van. dancing in the sky. I like it. Hurry, Mr. Bubbles. Meg vagyunk? Helyes. Remélem nyúlsz. Don't be a slowpoke. Ó, basszus. Hogy sürget már tényleg, ne? Kis dugó. Még ilyen. Time to go, Mr. B. Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels Mit akar? Megvan a kislány.
Better for the girls to be with you. Better with you than alone. Alone Ez in nem the semmi growing volt. darkness. Szépen kitört innen, na nézzünk gyorsan itt körbe. Jó van kislány, ne sürgessél meg, kapsz egyet. Előbb itt láttam Éván. Azt... basszus. Ó, bakker, mi van itt? That might be plenty for scrubs and a pencil pushes, but I need more. Oh, I want a slice till there ain't nothing left to slice with. Fontaine is nearby. You are reaching close now. Don't be a slowpoke, Mr. B. Oké. Hol van a gyerek? There. You must use the needle of the little sister to drain Fontaine of his Adam. It is the only way to defeat him. Here, take this. Stick it in the bad man. Kösz szépen. Fontaine waits above. There will be no going back from here. Make sure you are ready to face him before moving on. Hű, de akkor itt tulajdonképpen a végéhez jövünk. Ha nézzük, egyes. Oké. Van. És nappal. Prima. Na menjünk. Adjunk neki. Elvileg fullon vagyunk, úgyhogy ugyan mi baj lehetne? Mi baj lehetne, gyerekek? Azért... Jó, ez legalább látszik. De a másik felén meg a kermanok vannak. I remember when me and the crowd put you in that sub. You were no more than two. You were my ace in the hole. But you were also the closest thing minket I úgy ever készítettek had to a egyetlen son. célra, hogy Ryan megölje. Betrayal, kid. Life ain't strictly business. Kérdés, hogy ő mivel lesz. Ha nálam tűz van, ha ő elektromos, akkor... Go now! Hit him with the needle! Good money for you. This is what I get. Okay. Oh. You think I'm alone in this world? I got more than enough moms to watch my back while I recharge. Nem. Hol a tűz? Ég ellen tűz! You think it'll be that
Van itt mindenféle buli. És még ez is. Nem? Hol vagy? Hatod. Ez hatod. Ez hatod. A shotgun jó volt a végén. I had you built. I sent you topside. I called you back, showed what you was capable of. Even that life you thought you had, that was something I dreamed up and had tattooed inside your head. Now, if you don't call that family, I don't know what is! And now... Hoppá! Mivé vált? Nem is vette észre, hogy ilyen szörnyek egyé vált, miközben a hatalmat akarta. Hát, na jó. Na. A szép vége van, egyébként az a jó befejezés, mert van két befejezés hozzá. Azért nem fogom végigjátszani. A másik vége egészen más, csak más vége videó van. And you refused it. And what did you do instead? What I've come to expect of you. You saved them. You gave them the one thing that was stolen from them. A chance. A chance to learn. To find love. To live. And in the end, what was your reward? You never said. But I think I know. A family. Szép ez a jó befejezés. Szóval gyerekek, ez egy rohadt jó játék volt, szerintem. Érdekes a mondani valója, tényleg egy ilyen ironikus, szatirisztikus társadalomkritika az egész. A különböző problémák jó erősen fölnagyítva. Szóval nagyon jó. Örülök neki, hogy a végére értünk. És egyben szomorú is, mert most vége van. De nem baj, mert legközelebb már a második résszel fogom folytatni. Nagyon szép zenéje van, csak az a baj, hogy jogvédett. Hát mondom, nem stream barátok még a dolgok, de... Na jó van, gyerekek. Wow, és a rendezői kommentár. Itt vannak. Párat még úgy látom nem talán, még nem oldottam föl. Valósághűség, témák világa, reptűr, erkölcsi kérdések. Ha mondjuk nézzünk ebbe bele. Ölni, vagy aratni, vagy nem aratni. Igen, ez nagyon tetszett egyébként nekem is. This choice lays at the center of your Bioshock story and has repercussions that can be felt in nearly every facet of the gameplay. Érdekes egyébként. Nézzük meg. Így a végére. A morális döntések. Part of Bioshock's lasting legacy, of course, are the little sisters. De jó az a szobor ott a háttérbe. Presented itself to the player. You know, everyone became water cooler conversation about like, well, did you save them? Did you harvest them? That concept, Ken, was that something that
came about Ugye ez early in akkor development, volt jó, amikor először that játszottam binary vele, choice? és When nem did that tudtam come into eldönteni, hogy ilyen fele-fele I mean, arányba we had the concept csináltam. of them being protected, but I can't remember when you Yeah, it actually certainly chose. wasn't. De ugye when csak there was addig, míg ki slugs, nem it's derült, not hogy ott lesz a meaningful. hunyó. I think there was, Onnantól kezdve Do megmentettem you őket. salt it? Do you not salt it? yeah, there were resources that you could get, but there was no choice there, right? It was the choice was, do I want to fight the Big Daddy or not? Yeah. I think once we got into the realm of they have to be empathetic, the player has to have some feeling towards them, which you're not going to get from slugs. Right. Then we start seeing that opportunity there of like, okay, nobody's going to want to do harm to these girls, or do they? Like, and do we allow them to? It was we were comfortable with it at first when it first came up that we could. I think it was important that it was a way to reflect the sort of larger economic questions of a world like Rapture, where where the economy drives everything. Are there any limits to economic decision making versus moral decision making? Because that's sort of what the Randian notion is that it's not the role that you don't sort of legislate morality. Let's try to take that to an extreme and see where that ends up. And Little Sisters sort of became that. And in this world, they became a commodity. And the question becomes, they're a commodity to you as well, potentially. Do you want to participate in the commodification? There was, I think, a fair amount of nervousness internally at the publisher about it for a little while, but pretty quickly they were able to sort of say, look, we trust you guys, and go, do this. And I only had a few, the press, and this sort of happens over and over again. The games press worried a ton about it and wring their hands about it. They ever recognized it was a setting topic, but that it was done to a larger purpose. That it wasn't just sort of like, hey, this is the game where you kill children. And whatever, and that was a sensitivity. I know that you guys wanted to call them little sisters, not little girls, and it was and it wasn't it wasn't killing them, it was harvesting them. And I mean, you did some Érdekes a finomítása a dolgoknak. Explain that this, you weren't doing anything vicious to them, right? Well, I mean, you do sort of, they do sort of disappear out of view, and a big slug out of their belly, comes up. That we didn't want that to be graphic. We wanted to be very clear that you were killing them. Yeah. But it was not intended to be a prurient in terms of, hey, this is a simulation of pulling a sea slug out of a little girl's belly. But we wanted you to understand that you were making a Igen, ezért van az, hogy tulajdonképpen nem mutatják, hogy mit csinálunk, csak a végén a csiga van a kezünkben. And I think it came across well enough. And I think the test of how well it came across is, I think most people didn't really thought of it as am I willing to do this thing? Right. And people would tell us stories how their girlfriend saw them harvesting, and then they literally slept on the couch that night. Right. And that's an interesting, that was interesting how people connected to a 3D mesh that's really no different than any other 3D mesh in the world. This little sister, she's not a person. She's a 3D asset, a virtual 3D asset, right? That has a voice actor connected to it, who's an adult woman. And nobody was actually getting harmed, but people still emotionally connected to them and made an emotional connection. And also, I think when you're playing, you don't really know what the impact of that choice is. Yes. And that's sort of the curiosity of you're a gamer, so it's am I going to game the system? Which one should I pick? How does this impact things as you go through the game? It's never really fully clear what that choice is going to lead to, right? And the ambiguousness of that was something you wanted to sort of create mystery around throughout the game? Yeah, we went back and forth a lot about what the rewards for harvesting versus saving would be, and actually I think we should have really pushed further that the rewards for saving were much more, should have been much more meager than the rewards for harvesting, just to really sort of put you up against the wall, push you up against the wall and say, are you going to stick by your moral guns here? Because you're going to pay for it. Because that's usually the way life is, right? It's always harder to take a moral path than it is to take an amoral path. But there's incentives to take amoral paths because it's the easier path. Ezért nem is mutatják egyébként. As you play through the game, eventually you get to the ending, and as we know now, there were sort of two endings that were affected by that choice, and that was something at the time. I know you said publicly that you weren't in favor of sort of having two endings. Was that in part because
the game is about not having a choice, or ez érdekes, hogy ez a játék arról szól, hogy úgy sincs választásunk. Narratively, like why you didn't want to go there. It seemed forced, given that the game really sort of almost made a joke, I mean a meta commentary joke about the lack of agency in games, the lack of meaning of those choices, given that you have these two endings. I guess you could make an argument that, well, you were free, you were given choice of the, you know, once Ryan's dead, and that's really what it's about. But I think we also didn't really have enough time to execute on those super well. I was pretty happy with how the happier one came out, you know, with the sort of little sister focus. But it's a much more subtle story than I would have time to tell about. You sort of your slow descent into, you know, moral chaos and dissolute living and all the things that sort of come along with a life that is sort of separate from a moral structure. It's a long story. And that's what I mean. You were just switching a cutscene. It wasn't like you were doing sort of a whole other level that was different or something. So the choice was there's two cutscenes with very tight time and economic or just start a nuclear war. You're a nice guy, or you start a nuclear war. And because we had so many problems on our plate, that was something I had to sort of do in the spare time. So I was pretty happy with one, but not very happy with the other. I know you had said publicly before that there was another sort of more ambiguous ending that you had originally planned, or what would you have done? There was a notion of an ambiguous ending, which if I just wrote one, I would have found a way that would just talk about the moral ambiguity of the world rather than the sort of, you know. Ez az érdekes ez a hozzáállás, mert egyébként valahol így van. I think we really tried with Bioshock not to sort of make a game about good and evil. It was really about circumstances and what circumstances lead people to. And how they delude themselves with ideology to do things that they would think are evil, but it's okay because it's for the good cause. And that's if I just had one to write, I'd probably focus more on that. You know, how difficult it is to sort of align when you start being driven by ideology rather than being in the moment and thinking about the impact of what you're doing. Sean, you talked to gamers, I'm sure, over the years. Did you ever get a sense of how people harvested versus saved, and was there any sort of data? I mean, this is before the days where you get telemetry and data on like what people picked and whatnot. Hú, de idegesek mind a ketten, itt mozog a lábuk rendesen. Saving little sisters, although I have a few friends that are, I just harvested every single one. I wanted to see what happened. So, I don't know if that was more, you know, the game developing and trying to see, you know, what would happen. Én is kipróbáltam egyszer, hogy milyen az a vég. Which I guess az ember kíváncsi. Means that maybe people are good at heart. You know, they kind of feel bad. They want to save the little sisters. So, yeah, I'll say it. You know, the needle sways towards the green there. Time for Betty by Mr. B. Hurry, Mr. B. Na, ez jó volt, gyerekek. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok és végignéztétek, majd később a második résszel fogom folytatni. Illetőleg valószínűleg lesz még a héten jó kis Division, illetőleg nem tudom még mi, meggondolkodtam még a SnowRunneren is újra. Na jó, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, kellemes estét, sziasztok! I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? Look, Mr. Bubbles. It's an angel. Symmetry, dear Steinman. It's time we did something about symmetry. Rapture is a body, Delta. I am the voice. And Big Sister is the hand. When Rapture speaks of you, it says only this. Your day is done. The seed of the prophet. Bring us the gum and wipe away the debt. He will abandon you, my sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. We swim in different oceans but land on the same shore. It always starts with a lighthouse.